Ha egyszerre több szerződést szeretnél másik kezelőre átruházni, használd a csoportos örökítés funkciót, amelyet a szerződéslista fejlécében találsz. A parancs hatására a lista első oszlopában rádiógombok jelennek meg, amikkel kijelölheted az örökítendő szerződéseket. A kijelölés történhet egyesével, de akár egy teljes listát is kijelölhetsz egy kattintással. A lista szűrési lehetőségeivel leszűkítheted például egy adott üzletkötő szerződéseit, így célzottan hajthatod végre az örökítést. Ha újra rákattintasz a kijelölő gombra, a korábbi kijelölések törlődnek. Amint kiválasztottad a megfelelő szerződéseket, a jobb felső sarokban megjelenik a szerződés örökítés parancs. Kattints erre, majd a felugró ablakban választ ki az új szerződéskezelőt, és add meg a váltás hatályosságának kezdő dátumát. Itt is lehetőséged van a felhasználói listát előszűrni a kereskedés és telephely szerint. Miután minden beállítást elvégeztél, kattints az örökítés gombra, majd a megerősítő ablakban erősítsd meg a műveletet. A rendszer visszajelzést ad a sikeres örökítésről, és a szerződések kezelője az újonnan kijelölt felhasználó lesz. Ez a funkció különösen hasznos, ha nagyobb változások történnek a szervezeti struktúrában vagy személyi állományban.